Na hát sziasztok, én HTG Orkovik, és ebben a mai videóban spiderezni fogunk. Első is nyomjunk a play-re. Jó, menjünk. Nem sokára. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Indul is. Loading. Akire mászik a pók. Lehet, hogy rám fog mászni. De a pók mindig rám mászik. Na rá, békörre mászott. Azt hittem, hogy rám mászik. Pedig nem már rám mászott. Skip. Oké, itt ülünk szépen és nyugodtan. Jó, itt gyűlözünk a haverommal. Mi volt az? Na megnézi. Na mi történt? Van. Én meg meglepődtem. És azért elfutottam. És innen kell megszabadulnunk. Szabaduljunk meg valahogy. Itt a piros kulcs. Ez hova való? Ez ide. Azt hittem, hogy a pók. Mert már megjött a pók. Ide kell jönni. Nem, ide csak a pók bír jönni. Hol van? Ott van. Én nem megyek oda. Én itt ragadtam. Én itt most. Valahol itt mászik. Jaj! Ne. Jó, ezt a pókhálót valahogy ki kell kerülni. Ne! Még egy pókháló. Össze-vissza rakott pókhálót. Hova? Nem akart. Ne, hova? Ott megy. Menjünk! Jaj! Jaj, itt már voltunk. Most feljön ez? Itt egy csavarkulcs. Szóval, hogy arról ki kell jutnunk. Jó, gyerünk! Ez az! És csak ez a csavarkulcs hova? Nem. Wow.
Na, innentől folytatjuk, hogyha tetszett, lájkoljátok és iratkozzatok fel. Sziasztok!